Éjszaka hajnalban mínusz 8, mínusz 10 fokos hideg tapasztalható ezen a héten. A vörös kód hétfőn lépett életbe. A hajléktalan szálon folyamatosan arra készülnek, hogy befogadják az embereket. Azokra is figyelnek, akik ittasak, hogy ne feküdjenek el, és hamarabb beengedik őket függetlenül az állapotuktól. Ez a rendelkezés, ez a protokoll kötelezővé teszi a szociális, elsősorban a hajléktalan ellátó intézmények számára, hogy a férőhelyeitől függetlenül fogadják a téli időszakban a segítségkérőt. Mi is így működünk, tehát gyakorlatilag az általunk ismert, regisztrált, vagy talán nem ismert, de segítséget kérő hajléktalan embereket befogadjuk. Látszik is a létszámunkon, hogy körülbelül hétfő este óta körülbelül 10-zel többen jöttek be. Zsapka Attila hozzátette, az utcán 85 ember van, akit regisztráltak, akiket név és helyek szerint ismernek. Ők kint maradtak, szélvédett helyen, sátrakban élnek. Őket nehéz behívni az intézménybe. A folyamatosan működő teajárat nagy segítség számukra is. Hétfő szerda péntekenként indul este 6-tól az intézmény központi telephelyéről, hogy az utcán élőket segítse, ellássa őket meleg teával, szendvicsekkel, takaróval, azt nagyon sokat osztanak a kollégák. Szükség szerint időnként gyógyszerekkel, vagy néha konzervekkel segítjük az embereket, úgyhogy a kapcsolat kb. 50-60 főt jelent a 85-ből, akik változó létszámot, de igénybe veszik ezt a teajárat szolgáltatásait, és a kollégák, az utcai kollégák még azért a teajárat előtt, napközben, illetve azt követően azért mennek, járőlöznek. Mint a vezető mondja, több száz plédet osztanak ki a téli időszakban, így azokra mindig nagy szükség van. Szívesen fogadják a jó minőségű takarókat a Sörház tér 7 szám alatt. Gyakorlatilag folyamatosan fog a cipő, bakancs, lehet ez férfi, női, de nagy részt a férfiak részére próbálunk segítséget kérni. Alsó neműk, melegítő, kabátok, nadrágok, zoknik, sapkák, tehát itt a téli időszakban ezek nagy értékek. A kríziskezelő vezetője arra hívja fel a figyelmet, hogyha látnak kint az utcán olyan embert, aki fel van öltözve, láthatóan hajléktalan, segítségre szorul, de nincs életveszélyben, hívják az éjjel-nappal elérhető 0620 957 94 10-es telefonszámot.